A Nyitott Világ Alapítvány már több mint 2 évtizedet tart nyári tábort azoknak a gyerekeknek, akik a szünetben is szeretnék szinten tartani, vagy fejleszteni a német vagy angol nyelvi készségeiket. Az idén 24. alkalommal szerveztük meg ezt a nyelvtábort. 24 év óta minden áldott nyáron csináljuk, szinte hihetetlen. 18 éven keresztül Domboriban voltunk, és ez most már a 6. év, hogy itt vagyunk a Zicsi kastélyban, Vajtán, gyönyörű helyszín. Az idén, ugye mi itt béreljük a helyet, az idén 50 helyet kaptunk, nem többet, mert sokan foglalkoznak itt táborokkal, ez egy konferencia központ tulajdonképpen. Tehát ennyien vagyunk, és 6 csoportban dolgozunk. Hát azt gondolom, hogy a gyerekeknek kell egy olyan fajta közeg, és kellenek anyanyelvűek, ez itt egészen fontos, ahol olyan dolgokat tudnak gyakorolni, illetve megtanulni, amit valószínűleg így a közoktatásban nap mint nap, a sok egyéb tanóra mellett, ez is nagyon fontos, talán nem tudnának megtanulni. Itt nyáron nincs az iskola, tehát nincs az a leterheltség, ami nekik egész évben van, mert nagyon-nagyon sokat tanulnak a mai diákok is. Tehát itt most csak az angol van, vagy csak a német van, tehát tudnak erre koncentrálni. Az idei 50 táborozó között voltak visszajáró diákok, de akadtak olyanok is, akik most jártak a vajtai táborban először. Nekem ez itt az első alkalmam Vajtán. Eddig nagyon tetszik a tábor, nagyon sok új embert ismertem meg, és nagyon sok mindent veszünk egy órán, de követhetően és mindig vissza lehet kérdezni, és így jól lehet haladni. Én már 4. alkalommal vagyok itt a táborban, és legnagyobb részt a közösség miatt jöttem vissza mindig. Ez egy nagyon jó hangulatú tábor, az emberek is mind azért jönnek ide, hogy tanulhassanak, és mindenki célokkal jön ide, amit így az eddigi évek tapasztalataiból azt tudom mondani, hogy mindig sikerül teljesíteniük. És szerintem nem csak a tanulás, de a szabadidő is egy nagyon jó hangulatban telik itt a táborba, szóval ezért is nagyon érdemes idejönni. A diákok minden nap több nyelvi órán vesznek részt, de persze vannak nagyobb szünetek, ahol pihenhetnek a nyári hőségben. A táborban nagyon jó a hangulat, a közösség miatt is szívesen járnak vissza a gyerekek. Úgy van, hogy fölkelünk reggel ilyen 7 és 8 között, és 8:30 így körülbelül meg kell reggelizni, vagy hát kényelmesen 9-kor kezdődnek az órák, minden óra másfél órás. Az első óra az ugye tart 10:30-ig, és 10:30-től 11 óráig van szabadidőnk, utána pedig következik egy másik óra, az 12:30-ig tart, onnan van egy ebédidőnk 13:30-ig, és 13:30-től tart az óra 3:00-ig, amikor van egy nagyszület, ahol lehet kint fürdeni a medencében, és 3-tól egészen azt hiszem 17:30-ig van szabadidőnk, és 17:30-tól, én nem bocsánat, 18:00-ig, és 18:00-tól pedig 19:30-ig pedig tart az utolsó óránk, és azután pedig szabadidőnk van, beszélgetünk általában, és lefekszünk 10 óra körül. Mindig 4 tanár, vagy 3 tanár, most az idén 3 tanár van, ebből egy magyar származású, vele inkább ilyen nyelvtani feladatokat csinálunk, ebben próbál nekünk segíteni, ugye magyarul könnyebben el tudja magyarázni, és most a másik 2, az egyik tanárnő Kanadába jött, vele is nagyon inkább beszélgetünk, feladatokat csinálunk, és ez nagyon sokat segít mind a különböző országoknak a kiejtését megtanulni, mint a kommunikációnk fejlesztésében, illetve egy másik tanárunk Amerikába jött, lehet látni a kultúráknak a különbségét is így. Ebből szerintem nagyon sokat tudunk tanulni. Ez most már inkább ilyen szórakozás, illetve már így a nyaraim része ez a tábor, szóval emiatt is jöttem, meg a barátok miatt. A táborban külföldi tanárok is foglalkoznak német és angolos csoportokkal. Mivel nem tudnak magyarul, a gyerekeknek muszáj a választott idegen nyelven kifejezni magukat. A nyelvtan mellett egy másik nyelv elsajátításánál az is nagyon fontos, hogy megmerjünk szólalni, használjuk például a németet vagy az angolt. A tanárokról azt kell tudni, azt gondolom, hogy a tábornak ez a fő kincse, hogy külföldről anyanyelvű tanárok vannak, tehát angolból, kanadai születésű, Egyesült Államokból, illetve Németországból. Ezek a tanárok általában nem nagyon tudnak magyarul, illetve egyáltalán nem tudnak, tehát akkor a gyerekek rákényszerülnek arra, hogy az adott idegen nyelven beszéljenek. Mi, akik magyar anyanyelvűek vagyunk, mi segítjük az előrehaladásukat. Tehát ennyit lehet tudni a tanári gárdáról.
A gyerekekről annyit tudok mondani, hogy ez is változatos. Van, aki először van, az idén, például ebben az évben, én nagyon sok újonccal találkoztam, tehát először vannak itt, és egyre fiatalabbak. Tehát ilyen 13-14 éves korú gyerekek jönnek és tanulnak nagyon szorgalmasan, és akkor ennek eredményeképpen nyilván már így 8-ban tudnak egy nyelvvizsgát csinálni. Olyanok is vannak nyilván, akik már nem először vannak, 3-4-szer, meg az idén van egy olyan diákunk is, aki 5-5-ször. Tehát önmagában számomra ez egy ilyen megható dolog, hogy hosszú évek óta a nyári programjukat, tehát ehhez igazítják a szülők, már januárban kérdezik a dátumot, csak a gyerekek jönnek. A Nyitott Világ Alapítványnak évközben is vannak nyelvi kurzusai, így aki idegen nyelvet szeretne tanulni, nem kell nyárig várnia.